A Szinyei Mersepál Gimnázium nagy múltra tekint vissza, 1897 óta jelenti generációk számára a kerületben az oktatást. A Szinyei Merse utcában található gimnázium nem mindennapi iskola. Speciális képzéseivel próbálják a diákok minden igényét kielégíteni. A belső mellett a külső is fontos, éppen ezért nemrégiben felújításra került az iskola teljes homlokzata, amivel visszanyerte világháború előtti kinézetét. Ebből egyértelműen következtethetünk, hogy egy nagy múlttal rendelkező iskolát választunk, ha a Szinyei Mersepál Gimnáziumba iratjuk be végzős gyerekünket. Ez alatt a 113 év alatt, amióta az iskola működik, volt már elemi, polgári, 12 évfolyamos, 6 évfolyamos, 8 osztályos gimnázium. Jelenleg intézményünk 5 párhuzamos évfolyammal normál gimnáziumként működik. 2005-től a megváltozott oktatáspolitikai körülményekhez igazodva új oktatási formákat vezettünk be, kapcsolódtunk Európai Uniós pályázatokhoz, így a társadalmi megújulás operatív programban kompetencia alapú oktatást vezettünk be. Az iskola 5 tagozatot indít, ebből 2-5 évfolyamos angol vagy német előkészítő osztály van, ahol az első évben már heti 13 órában tanulhatunk idegen nyelvet. Külön erőssége ennek a 2 évfolyamnak, hogy egy intenzív informatikai tanfolyamon is részt vesznek a diákok, amit ha jól végeznek, egy ECDL nemzetközi számítógép felhasználói jogosítvánnyal is gazdagodhatnak, ami nagy segítséget jelenthet az iskola utáni elhelyezkedésben. A másik kiemelt tagozat egy idegen nyelvi osztály, ahol haladó német, kezdő spanyol és kezdő francia nyelveket tanulhatnak az erre érzékeny diákok. Természetesen akkor is választhatják a Szinyei Merse Gimnáziumot, ha még nem döntötték el, hogy mivel szeretne foglalkozni a leendő középiskolás. Az 5. tagozat általános tantervű osztályában a tanulók a 4 évfolyam alatt normál óraszámban tanulhatják meg az érettségihez, illetve a felvételihez szükséges tudnivalókat. Egy osztályfőnök nagyon sok mindenben tud segíteni a gyerekeknek. Elsősorban be kell őket szoktatnunk és megismertetni őket a gimnáziumi követelményekkel. Aztán az osztályfőnök lesz az, akinek biztonságot kell adni a diákjainak. Legyen kihez fordulni, hogyha fáj a foga, hogyha gondja van, ha lemarad a tanulásban. A kapcsolat legtöbbször nagyon jó a pedagógusokkal, nagyon sokat segítenek, nagyon segítőkészek, és bármilyen problémával fordulhatunk hozzájuk. Heterogén csoportokba rendezzük a gyerekeket, épp azért, hogy az egész évfolyam ismerje egymást. És itt alakítjuk ki azt a szinyei szemléletet, arculatot, hogy bárki bárkire számíthat az elkövetkezőkben is. Az osztályok, mivel ismerik egymást, együtt járnak moziba, színházba a gyerekeink, szívesen vesznek részt bármilyen közösségi rendezvényeken. Megpróbálunk odafigyelni egymásra, amint tudunk, segítünk, hogyha bármi gondot észlelünk, akkor segítünk. Az iskola különlegessége a biológia-kémia tagozatos osztály, aminek tanulói számos díjat nyertek már el ebben a kategóriában. A specialitásunk a biológia-kémia tagozat, amely nagyon nagy múltra tekint vissza intézményünk életében, és sikerágazatnak számít. Mi biológia-kémia tagozatosok már a szünetben találkozunk, és egy terepgyakorlaton kezdjük el a munkát. Ott ismerkedett meg először egymással az osztály, 3 napot töltöttünk Ceglédfürdőn, és a gyerekek olyan túrákon vettek részt, ahol megtapasztalhatták a szikes talajt, az ottani lápi élővilágot. Tehát ez már egy szakmai élmény volt számukra. Ezek az osztályok szép sikerekkel büszkélkedhetnek budapesti és országos szinten. Biológia-kémiából mindenféle versenyen legalább a budapesti döntőig jutnak diákjaink, nagyon sokszor veszünk részt az országos döntőkön, ahol vagy benne vagyunk az első 10-ben, vagy nem, de én úgy gondolom, hogy ez már szinte mellékes az eredmények mellett. Nagyon sok sikert értünk el tanulmányi versenyeken, voltak már az iskolánkból kikerült OKTV első helyezettek. Különböző versenyekre megyünk, a biokém tagozaton nagyon sokan indulnak kémia versenyen, országos kémia versenyen, itt is jó eredményeket szoktunk elérni. Az osztályfőnöki munka eredményessége abban mérhető, amikor az osztályfőnök belép a terembe, és azt látja, hogy 27 szempár ragyog vissza rá. Hogyha valaki esetleg magas szintű nyelvtudásra törekszik, érdekli a biológia, kémia,
vagy ha még nincsenek kiforrott céljai, és majd egy középiskolában szeretné eldönteni, hogy hova tovább, amikor végez, én csak ajánlani tudom számára a Szinyei Melsepál gimnáziumot.